Ferenc József aranya, 20 korona, 1902. Az 1892. évi 17-es számú törvénycikk rendelkezett a korábbi ezüst alapú pénzrendszer helyett az aranyalapú korona bevezetéséről. Egy korona 100 fillért ért. A nemesfém hiány miatt azonban a monarchia nem tudott átállni a tiszta aranyvalutára, ezért a korábbi ezüst pénzek nem váltó pénzként, hanem meghatározott mennyiségű, teljes értékű fizetőeszközként maradtak forgalomban, anélkül, hogy aranyra válthatók lettek volna. A papírpénzek beváltása szintén nem volt lehetséges. A kortársak ezért az aranykoronarendszert sánta valutának is nevezték. Aranyból 100, 20 és 10 koronásokat, ezüstből kezdetben 1, 1900-tól 5 koronást is vertek. Az aranypénzek 900 ezredrész arany és 100 ezredrész réz ötvözetéből készültek. A színarany értéke kilogrammonként 3280 korona volt. A nemesfém koronapénzek peremiratán Ferenc József jelmondata "Bizalmam az ősi erényben" olvasható. A 20 koronás előlapján a király álló alakos képe látható a magyar koronázási jelvényekkel, a hátlapot az összetett magyar címer uralja, amit két angyal fog közre. Ferenc József halála után 1918-as évszámmal az utolsó magyar király IV. Károly nevére is vertek 20 koronást, de a mennyisége nem ismert. A 20 koronás az egyik legkedveltebb aranypénz a gyűjtők körében.